Sziasztok! Üdv egy újabb napi vlogban! Lidlben voltam bevásárolni, úgyhogy azzal fogjuk kezdeni, főleg, hogy vannak húsok, meg fogyasztott áruk is, és fogunk beszélni megint arról, hogy mi mindent szeretnék készíteni itt a következő napokban, mert azért jól bevásároltam. Valamiért most nagyon jött bennem az, hogy szeretnék így színes dolgokat venni, enni, tehát itt zöldséggyümölcsre gondolok, és hogy nagyon ebben a témában szeretném így a következő napokat tölteni, majd igyekszem ezeket dokumentálni is, hogy esetleg abból is külön legyen egy videó. És természetesen ebédet is fogunk készíteni, abból, amiket vettem részben, és azt is megmutatom, illetve lehet, hogy azt is, hogy vacsorára mit fogunk fogyasztani. A szokásos kis napi vlogot láthatjátok, úgyhogy ha érdekel, akkor tartsatok velem. Tehát akkor kezdjük a felvágottas résszel. Ismételten csak háromféle felvágott jött. Az egyik egy ilyen hamon serrano sonka, egy Peacock Pure karaj és egy Peacock Pure sertéssonka. Vettem lazacot, ezt én a Lidlben nagyon ritkán veszek, ugyanis mi a metróba szoktunk elmenni, nem tudom, kb. Fél évente egyszer, és akkor egy ilyen nagy lazacfilét veszek, és azt porciózom ki, és megy a fagyasztóba. Viszont most elfogyott itthon a lazac, úgyhogy ezért kénytelen voltam venni, és talán majd itt a következő időszakban valamikor eljutunk a metróba is. Ez most olyan fajta lazac, ami már alapban így négybe van szelve. Nincsen ezzel semmi baj, mert ami nem volt felvágva, az konkrétan drágább volt, úgyhogy ezt a fajtát választottam, meg ez úgy tűnt, mintha ez olyan húsosabb lenne. Akkor vettem egy ilyen sertésmarha darált húst, ebből ismételten ilyen, hát olyasmit, mint ez a burger bowl, amit már láthatatok nálam, hogy rizs, darált hús, és akkor sokféle zöldség, meg esetleg valami öntet van rajta. Valami ilyesmit szeretnék megint csinálni, hogyha nem is teljesen ezt a burgertál nevű ételt, amit szoktam, csak szeretném, hogy így zöldségekkel legyen feldobva. Aztán az, hogy most rizs, vagy esetleg sült krumpli lesz hozzá, mert sült krumpli is van még a fogyasztóban, ezt majd még meglátom. Akkor ugyanígy, lehet, hogy fejtettől mutatom, ez a GMO-mentes csirkemellfilé, ezt is ismételten így igazából apró kockákra vágva, jól befűszerezve, így szeretném kisütni, és zöldségekkel enni. Nem tudom így előre megmondani, hogy az ételeknek a neve az mi lesz pontosan, mert szerintem ezeknek úgy igazán nincsen nevük, csak a lényeg, hogy egy tálban van protein, van köret, vannak zöldségek, és akkor ezek vannak különböző féleképpen ízesítve, kombinálva, van rajta öntet, tehát hogy ilyesmiket szeretnék most csinálni, tehát egy kicsit erre a nyárra hangolódni, hogy ilyen színes ételek legyenek. És akkor most, hogy mondom, hogy színes ételek legyenek, ettől függetlenül kérés volt, hogy emlékeztek még hetekkel ezelőtt vettem száraz babot, hogy legyen babfőzelék, és akkor végül azt valahogy nem csináltuk meg, de a bab természetesen nem romlott meg, viszont most már eljött az ideje, hogy megcsináljuk a babfőzeléket, és akkor ahhoz vettem ilyen füstölt szalonnát, szerintem ezzel a legjobb. Természetesen lehet húsmentesen is enni, de mi szeretjük benne ezt a füstös ízt, úgyhogy lesz majd babfőzelék valamelyik nap. Így akkor egy kicsit balancban van az, hogyha eszel valamilyen, nem tudom, kicsit nehezebbet, vagy kicsit unalmasabbat, akkor legalább van utána valami színes étel, amit fogyaszthatsz. Jó, és akkor azt hiszem, igen, még mielőtt ezzel a sajttal foglalkozunk, vettem fagyasztott zöldborsót, és ezt is egy ilyen tészta salátához vettem igazából. Úgyhogy azért ez megy majd a fagyasztóba. Úgyhogy most gyors ezeket a húsokat elteszem, és folytatjuk. És közben eszembe jutott, hogy lehet, hogy a lazacnál nem is mondtam, hogy mit fogunk csinálni belőle. Az lesz majd a mai ebéd, úgyhogy majd meglátjátok, nem szeretném előre lelőni a poént, mert valami kicsit izgalmasabb étel lesz belőle, nem a megszokott. Mi sem ettük még ebben a kombinációban, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. Közben itt azt nézem, hogy elraktam a sajtokat, szóval 2 darab mozzarellát vettem,
egy darab feta sajtot, ezt is inkább így a saláták miatt, a mozzarella meg így, ha hideget eszünk. Most nagyon szépek voltak ezek a szőlők, és nem gondoltam volna, hogy májusban, nem tudom, szőlőszezon van, na mindegy, de ezek nagyon szépek, és úgy voltam vele, hogy akkor megkóstoljuk, hogy milyen is, és egy kicsit változatosabb legyen a hét. Akkor vettem 2 darab tejszínt, ebből az egyiket ma fel fogjuk használni, és azért vettem még egyet, mert ez nagyon gyakran nincsen a Lidlben, legalábbis a mi Lidlünkben nem szokott lenni, és most még akciós is volt, úgyhogy vettem 2 rögtön. Vettem ilyen apró kis burgonyákat, és ezt úgy fogom kisütni, és a mai ebédhez is ez lesz, hogy ilyen kis negyedekbe vágom, és megy be a sütőbe, és ez lesz az egyik köret. Akkor ebben az zacskóban van, nem tudom mennyi ez, 6 darab vöröshagyma, akkor vettem ilyen kis pici sherry paradicsomot, ezt is inkább a salátákhoz, mert majd lesz még itt fürtös paradicsom is, de az meg úgy simán így a reggelik vacsorákhoz. Vettem kápia paprikát, ennek az egyik fele, amikor hideget eszünk, a másik feléből meg szeretnék csinálni ismételten ilyen sült kápia paprikás humuszt, mert már nagyon régen volt, és most úgy megkívántuk, és szeretnék hozzá majd ilyen mini tortillákat is készíteni. Ha már van a tortilla nyomom, 1 darab citrom, igazából ez úgy van itthon, hogy soha nem tudom, hogy mit sütök, vagy hogyha egy limonádéba szeretném belerakni, mindig jó, ha van. Sajtokból most vettem 2 kecskesajtot, de mindegyik különbözik. Ez egy újfajta kecskesajt a Lidlben, és ezt már vettük múlt héten is, és nagyon finom. Ez egy puhább fajta, ez meg látszik is rajta, hogy a keményebb verzió. Mi mind a 2-t nagyon szeretjük. Ezek a sajtok nem olcsók, de én úgy gondolom, hogy ebből nem annyira szeretünk leadni, meg ez nagyon jó ahhoz is, hogyha esetleg borozni szeretnénk, és akkor ilyen kis kockákra vágni, és lehet, hogy a héten csinálunk is egy ilyet. Ha már vettem azt a fügelekvárt, akkor épp itt az ideje, hogy felavassuk. Akkor csak a szokásos 2 görög jogurt, meg egy tejföl, zappehely. Szerintem ezeket már nem kell nagyon magyarázzam, ugyanígy a túrót sem. Vettem 2 vajat, 2 vaj, sütéshez, bármihez is, főzéshez. Most is azt hiszem ez is valami 20% akcióban volt, és akkor 2 tej. És csinálok itt egy kis helyet még, mert rengeteg zöldséggyümölcs jön még. És akkor ebben az zacskóban csak zöldséggyümölcs van. Spenót. Ennek az egyik részét ma az ebédhez fogjuk felhasználni, a másik részét meg majd salátába, vagy így, ha reggelihez fogyasztjuk. Akkor Ákos már használt banánt, csak nem tudom, hogy hol van a többi. Banán, akkor ilyen egyszerű kis, nem is tudom, hogy mi volt ennek a neve? Valamilyen saláta, roppanos saláta, vagy nem is tudom mi volt kiírva, tehát hogyha ilyen vegyes salátát szeretnék csinálni, akkor legyen egy ilyen kis plusz anyag hozzá, még hogyha 0 kalória is. Ugyanígy ez a salátamix, amit kb. A következő 2-3 napban azért el kell fogyasztani, mert ezek nem túl sokáig élnek ebben az zacskóban. Amit amúgy például én a baby spenóttal csinálni szoktam, kiszedem az egészet ebből a vákuumból, vagy ebből a csomagolásból, átmosom és szárazra törölgetem. Lehet, hogy macera, de így sokkal tovább eláll, és egy olyan dobozba rakom, amiben alulra rakok egy papírtörlőt, és a tetejére is, amikor lezárom, napokig friss marad a spenótlevél, úgyhogy ez lesz majd a sorsa. Akkor egy konzerv kukorica, ez is így a salátákhoz. 2 darab ilyen kis mini cukkini, ezt is az egyik ilyen zöldséges tálhoz, és azt hiszem talán ahomi majd a darált húsos étel lesz, ahhoz kell ezeket így lesütni.
Ákosnak a 3 darab hegyeserős, újhagyma. Múltkor is vettem ezt a kis csomóretket, mármint hogy nem ezt, hanem egy másikat, és nagyon finom volt, mert néha azért van egy kis bajom a retekkel, hogy túl keserű. És a múltkori az nagyon finom volt, úgyhogy bízom benne, hogy ez is az lesz, és ezt is salátába, szendvicshez, bármihez jó. Akkor ez 6 darab Crimson Snow alma. Mostanában szinte mindig csak ezt vesszük, teljesen jó árban van. Akkor egy olívabogyó, ez is így salátákhoz, mindenhez is. És akkor, amit mondtam már, hogy vettem fürtös paradicsomot, jó párat, tehát hogy fogalmam sincs, hogy hány kiló, de jött pár szem velem, ez 5-6-10 szem paradicsom, és akkor azt hiszem, meg is voltunk. Most már csak a blokkot kell megtalálni. Igen. Igen, azért ez így brutál hosszú. Szóval összesen 34.794 forint volt, picit több, mint amit úgy általában fizetni szoktam így egy hétre, de ami úgy igazából megdobja, és akkor mindjárt mondom, tehát például ez a Natur kecskesajt, ami ez a puhább fajta, de isteni, 1900 forint volt, a lazac volt 4400 forint, tehát például ennek a kilósára a Metróban sokkal jobb, és a másik kemény sajt az 2400 forint volt, tehát ez a 3 együtt, most ki nem számolom fejbe, de azért egy jó nagy része a bevásárlásnak, de én azt gondolom, hogy ezek néha beleférnek, úgyhogy nagyon örülök annak, hogy milyen kis sok finom zöldséget vettem, és nagyon izgatottan várom azt, hogy majd miket készítek belőle. Mint mondtam, igyekszem ezeket mind rögzíteni, és egy külön videóban megmutatni. Elpakolok most mindent, és akkor folytatjuk az ebéddel. Akik esetleg ismerik már így a bevásárlási szokásaimat, tudhatják nagyon jól, hogy van egy termék, amit mindig veszek, és most nem volt itt a bevásárláskor, és ez a bio gyömbérsat, és azért nem, mert konkrétan egy hete, vagy 2 hete, most nem is tudom már, volt akcióban végre, és egy nagyon kedves néző hívta fel rá a figyelmemet, nekem teljesen elkerülte a figyelmemet, mert annyira hozzá vagyok szokva, hogy soha nincsen akcióban, hogy úgy volt akcióban, hogy a minden második termék ilyen 60-valahány százalékkal volt olcsóbb, úgyhogy én vettem 4 darabot, úgyhogy azt most egy jó darabig nem kell venni, tehát itt van 3 üveg, itt őrzi a gyümölcsös szekciót, szóval ezt most egy jó darabig nem fogom venni, hát legalább 3 hétig. Kb. A felét fogom felhasználni annak a burgonyának, amit vettem. És azért vannak itt annyira picik, hogy lehet, hogy nem is negyedelem, hanem csak félbevágom, de még mielőtt ez megtörténik, gondoltam, elmondom azt is, hogy nem tudom, vagy fél órán keresztül kerestem egy olyan dörzsit, amit nem használtam még semmilyen takarításra, hogy ezeket alaposan átmossam és áttöröljem, mert hámozni nem fogom, meg hát ezeket nem is szabad, hisz akkor kb. A fele a burgonyának elvész, úgyhogy ezzel szórakoztam most egy darabig. Na mindegy, szóval van, amit csak felezni fogok, van, amit negyedelünk, meglátom majd, talán ezt, mert hát ugye az lenne a lényeg, hogy egyszerre süljön át, vagy mindegyiket felezem, nem tudom. Hát most elkezdem vagdosni, és akkor meglátom, hogy mekkorák lesznek, és akkor igazából csak annyit fogok csinálni, hogy olívaolajozom és megsózom, nem fűszerezem jobban, mert a lazacot azt egy ilyen fehérbabos, tejszínes, spenótos körettel, lehet, hogy ezt is köretnek mondhatom, így a krumpli mellé, azzal fogjuk tálalni. Lesz majd bennem még paradicsom, meg itt van egy ilyen árva fél vörös hagymám, azt is felvágom, és azt fogom csinálni, hogy a lazatokat megsütöm, és ugyanabban a serpenyőben meg megcsinálom ezt
ragút, nem tudom minek mondjam, de ezt a babos cuccot, amivel enni fogjuk a lazacot, illetve a krumpli is természetesen készülni fog hozzá, és mivel a krumpli az, aminek a legtöbb idő kell, ezért ezzel fogjuk kezdeni. A sütőt el is kezdtem már melegíteni 200 fokra, és szerintem egy ilyen 20-25 percet lesz benne kb. Meglátjuk majd. És amikor félúton van a krumpli, akkor fogom csak a lazacot elkezdeni csinálni, hisz a lazacok, nem azt mondom, hogy 5 perc alatt készen vannak, de nagyon hamar el tudnak készülni, és igazából ezt a fehérbabos ragut is csak össze kell melegíteni, össze kell főzni, és készen is van. Rakunk rá sót, ez kb. Egy fél teáskanál, 1-2 evőkanál olívaolaj, ezt most jól összekeverjük, és akkor utána elhelyezem a serpenyőben. Majd meglátom, hogy így időközben megforgatom-e, nem is serpenyőben, tepsiben, szóval értitek. Majd meglátom, hogy meg lesz-e még külön forgatva, félúton, de lehet, hogy hagyom, hogy így szépen lepiruljon az alja. Úgyhogy ezeket most elhelyezzük a tepsiben. És mondhatnátok azt, hogy miért nem borítom bele, de most úgy érzem, hogy így szépen el szeretném helyezgetni. Hol rakjam? Ide rakom. Szuper. És akkor mennek a sütőbe. Hát gyönyörű színek lettek itt, kérem szépen, meg hát az íze is nagyon finom, kénytelen vagyok közben kóstolni. Azt fogom csinálni, hogy először rakok egy sor babot, egy sor krumplit, és akkor arra rá a lazacot. A krumplik is amúgy gyönyörűen megsültek, 20 percig volt bent igazából. Na, mit szóltok? Szerintem pompásan néz ki, és az biztos, hogy ez egy jó nagy proteinbomba a babnak, meg a lazacnak köszönhetően. De természetesen veletek is egy kicsit azért mégis megkóstolom, hisz a lazacot nem kóstoltam még, főleg nem így együtt a babbal. Lássuk, hogy milyen. Magamtól soha nem jutott volna eszembe, hogy a lazachoz ilyen babos dolgot egyek, de nagyon jól passzol hozzá, tényleg azt kell, hogy mondjam. Nagyon finom lett ez a kis étel, és a lazacból még maradt holnapra is, meg egy nagyon kevés burgonya. A babot azt most mind kiszedtem, szerintem el is fog fogyni, de nem baj, majd holnap a lazachoz csinálok valami más köretet. Nagyon jó amúgy tényleg ez a friss sült burgonya, úgyhogy nagyon boldog vagyok. Remélem, hogy tetszett nektek is, és esetleg kipróbáljátok, de nincs még vége ennek a videónak. Mutatom akkor, hogy vacsorára mit fogunk enni.
Mielőtt a vacsorára rátérünk, szeretném megköszönni 180 fok Celsiusnak, hogy támogatja a videót. Ez egy olyan weboldal, ahol különbözőféle konyhai kiegészítőket találtok, különböző márkákban, és az a jó hírem van, hogy van most egy 6000 forintos kupon, konyhakalandok kuponkódot, hogyha használjátok, akkor mínusz 6000 forint lejön a végösszegből. A leírásban lent megtaláljátok a linket a weboldalhoz. Jó böngészést és jó vásárlást kívánok nektek, és innen is köszönöm még egyszer 180 fok Celsiusnak, hogy támogatta a videót. Na de akkor nézzük is, hogy mi lesz a vacsora. Ja, és vettem ezt a szőlőt, mint mondtam, azóta napközben már nassoltunk belőle, és isteni, úgyhogy biztos, hogy fogok venni megint, hogyha van. Picit talán vannak benne apró szemű magok, de egyáltalán nem zavaró, nagyon finom, zamatos, és nem túl édes, pont jó. Amit vacsorára csinálni fogunk, az nem más, mint fogok kifőzni tojást. Csinálni fogok egy ilyen görög joghurtos alapot, ebbe rakok majd kaprot és fokhagyma granulátumot, és lehet, hogy egy pici sót, majd megkóstolom, miközben bekevertem, és azokat a kis koktélparadicsomokat, amiket ma vettem, abból, hát kb. A felét lesütöm serpenyőben egy kis bazsalikommal, és ezt az egészet így össze fogom állítani. Nagyon kíváncsi vagyok, mert nagyon tetszett a videó, amit erről láttam, úgyhogy kíváncsi vagyok erre az ízvilágra, és természetesen van kovászos kenyér, amit 2 napja sütöttem, de mivel ilyen majdnem 1 kilósat sütök, ezért még van belőle, és akkor azt fogok megpirítani hozzá, úgyhogy ez lesz a vacsora. El is készült ez a csodálatos kis színes tál, amit igazából reggelire is lehet enni. Na de lássuk, hogy milyen az íze így mind a 3 elemnek együtt, a paradicsom, a joghurt és a tojás. Meg természetesen kovászos kenyérrel fogom majd még tunkolni. Én ezt most kanállal eszem, mert úgy érzem, hogy így most pont jó. Nagyon jó pofa kombináció. Pont elég jó fűszeres a paradicsom, frissítő a joghurt, és finom, krémes, meleg íze van a tojásnak, úgyhogy nagyon örülök, hogy kipróbáltam ezt is. Remélem, hogy nektek is tetszett, és hogy valamelyik receptet a videóból kipróbáljátok. Köszönöm, hogy végignéztétek, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!